Sziasztok, Kis Gergely vagyok a Solar Luna Kft-től, és itt mögöttem láttok egy földi tartószerkezetet, amit egy partner cégünkkel, a Lerker Kft-vel kéz a kézben építettünk meg a Noé Állatotthon Alapítványnak. Nekik volt már egy meglévő rendszerük, és ehhez most bővítésképp még föltettünk 10 darab napelemet, viszont nem volt máshol hely, csak a földön, úgyhogy egy olyan talajcsavaros megoldást választottunk, ahol a Luna W vagy Luna V nevezetű tartószerkezetünket használtuk. Ez abból a szempontból is megkönnyíti a szerelést, hogy a lábak azok már összeszerelve érkeznek, be vannak állítva szögbe, tehát csak ki kell hajtani és rögzíteni a csavarokat. Ehhez utána hozzá kell építeni a síneket, és onnantól kezdve már csak a napelemek feldobálásával kell egy kicsit bajlódni, de annak is a beállítása effektíve egy tapasztalt brigádnak egy pár percébe kerül. Ugye az egyik, ami miatt a talajcsavart választottuk, mert látjátok a környezetben azért figyelni kellett arra, hogy a disznók se érjék el a kábeleket és az egyéb tartozékokat, plusz nem is volt egyenletes a felületünk, úgyhogy ezért is döntöttünk a talajcsavar mellett. De szerencsére ez a tartószerkezet akár egy sima előre lebetonozott felületre is alkalmazható, előre dűbelezve, vagy dűbelcsavarral, vagy előre bebetonozott menetes szárral. Ugye, mint említettem az elején, itt a Noé Állatotthon Alapítványnak ezt ingyen és bérmentve természetesen, mint egy jótékonysági gesztus akartuk ezt adni, kéz a kézben a partnerünkkel, a Lerker Kft-vel. Ők klímát is telepítettek, ahogy természetesen mi is próbálunk a jövőben bármilyen ehhez hasonló támogatást nyújtani azoknak a szervezeteknek, akik erre nem csak az, hogy rászorulnak, hogy meg is érdemlik, és ezen felül pedig szeretném a figyelmeteket felhívni arra, hogy ha esetleg a jövőben ti is egy zöldebb jövőt szeretnétek, akkor szakmai tanácsadásért tudtok minket keresni. És a másik felhívásom pedig az, hogy ha megtehetitek és van energiátok, kapacitásotok, és akár pénzügyi fedezetetek arra, hogy támogassátok az állatotthonokat, vagy bármilyen olyan szervezetet, aki ilyen nemes célért küzd, akkor azt kérlek tegyétek meg, örökbe is tudtok fogadni, és ha csak meg akarjátok nézni az állatokat is, megsimogatni és sétálni velük egyet, azt minden szombaton itt meg tudjátok tenni a Noé Állatotthon Alapítványnál.